Hát szerbusztok, üdvözöllek titeket egy újabb videóban, itt vagyunk Újpest központnál, és a mai videóban kicsikét Újpesttel fogunk foglalkozni. Ennek több oka is van. Egy az, hogy csináltam ezt a villamosos térképet, amiről majd fogok külön videót nektek csinálni. Ugye, ha emlékeztek, volt a Budapest 2040 című projektem, ahol felrajzoltam egy A2-es papírra, hogy képzelném el Budapestnek a jövőbeli villamos közlekedését, és most ezt digitális formában is megvalósítom, pici módosítással, és ahogy csináltam, eszembe jutott, amikor a 14-es villamosnál jártam, hogy mennyire megváltozott itt a Újpest, illetve a Görgei Artúr út, és hát elkezdtem régi képeket keresgélni, fölmentem a Google térképre, és ugye ott lehet időpontot választani, és megpróbáltam kifotózni, hogy nézett ki egykor ez az utca, hiszen Újpest az egyik leggyorsabban fejlődő kerület itt Budapesten, Újbuda, Angyalföld után, azt hiszem még Zugló, ami talán nagyon gyorsan fejlődik, és emlékszem, hogy én itt éltem le a gyerekkoromat, ugye én Óbudán születtem, Békás megyére laktam pár évet, aztán átköltöztem de Káposztás megyerre, visszaköltöztünk Békás megyerre, majd aztán Újpesten nőttem föl, egészen pontosan 7 éves koromtól 18 éves koromig, úgyhogy rengeteg időt töltöttem itt, és rengeteg mindenre emlékszem még a változtatások előttről, valamint ugye nem akartam elmenni vidékre, hiszen eddig csak ködös idő volt, most viszont már esik az eső is. Szerencsére nem szakad, tehát meg tudjuk csinálni azt, hogy itt sétálgatunk, viszont a kapucit már föl kellett vennem, és hát ez nem egy túl kellemes helyzet, viszont videó nélkül sem akartalak hagyni titeket, hiszen amikor szabad napon van, csak akkor tudok videózni, az időjárás pedig nem érendelem meg. Miután nagyon hosszúra sikerült a felvezető, akkor vágjunk is bele, és időutazásra invitálok titeket. Hát nem mindenhez lesz fotóm, valahol csak magyarázni fogok, és nem csak a villamossal, meg a Görgei Artúr úttal szerettem volna ma foglalkozni, hanem ugye ezzel az átalakítással kapcsolatban, amit a buszhálózatban megtettek, és hát ki akartam próbálni ezt a 121-es buszt, hiszen gyerekkoromban ez csak Újpest városkapu, illetve Rákospalota-Újpest vasútállomás között közlekedett, és most már meg van hosszabbítva Káposztás megyéig. Meg akartam nézni, hogy így mekkora a kihasználtsága hétköznap, és hát ezt a videó végére tartogatom számotokra. Előtte nézzünk körbe itt az újpesti piacnál. Ugyanis gyerekkoromból tisztán emlékszem, hogy hol volt a régi piac. Ugye ez a templom már akkor is itt volt, és a piac valahol itt kezdődött, ahol vannak ezek a parkoló autók, itt tartott, és a új piacépület előtt volt. De ahol most az új piacépület volt, ott azt hiszem valami családi házak voltak, vagy így erre a részére már pontosan nem emlékszem, de azt tudom, hogy itt volt a piac, és hát nem is tudom, mikor újították föl. Már akkor elköltöztem innen, amikor ezt lebontották, akkor még biztosan megvolt, és ugye a régi piac helyén nem csak parkoló, hanem itt játszótér is létesült. Rengeteg közösségi tér jön létre itt Újpesten, és szerintem akármennyire sokan utálják Újpestet, meg próbálják keverni a focival itt az indulataikat, érzelmeiket. Én Ferencvárost kevésbé kedvelem, és nem csak a foci miatt, de Újpest úgymond sokkal szebb és jobban fejlődő családias környezet, mint Ferencváros, ahol még mindig a lecsúszott, bocsánat a kifejezésért, és nem akarok minden ferencvárosit megbántani, ez nem mindenkire vonatkozik, de lecsúszott drogosok, meg öregasszonyok, meg hát az idősebbeknek a otthona, addig Újpest nagyon szépen fejlődik, és tudom, van videós társam, aki Ferencvárosban élő, meg fog biztosan ezen sértődni. De én Ferencvárost, illetve az egész délpesti régiót nem tekintettem soha otthonomnak. Nekem mindig az otthonom Észak-Pest, illetve Észak-Buda volt, és ha gyerekem lenne, akkor én is valahol ezen a környéken nevelném föl. Nézzétek meg, itt van a játszótér, és itt volt a
piac, itt is nagyon szépen parkosítottak, telerakták padokkal, gyönyörű virágokkal, és ez nem csak itt fedezhető fel, hanem például Újpest városkapunál is, úgyhogy nagyon szép élhető környezetet hoztak létre. Az egy másik kérdés, hogy ez az új piac nekem nem tetszik, és én nem szeretem. Na mindegy, menjünk a Görgei Artúr útra, és akkor foglalkozunk egy kicsit a villamossal. Ami érdekesség, hogy egyébként régebben a 14-es villamos előtt, most meg nem mondanám hányas számú villamosnak, itt volt a végállomása valahol a Szent István téren, ahol mi is vagyunk, és ugye későbbiek folyamán hosszabbították meg a Görgei Artúr úton, és hát akkor kezdték el a Káposztásmegyeri lakótelepet is kiépíteni, elsősorban ugye a Szilaspatakig, majd aztán a 80-as évek második felében, vagy a 90-es években? Jó kérdés, majd ennek biztosan utána nézek, akkor hosszabbodott meg a jelenlegi Megyeri útig. És itt vagyunk a külvárosi kávéháznál, ami már nagyon régóta megvan, évtizedek óta, és hát híresebb zenékben is benne volt, Újpestben mutató zenékben. Hát most nem mondom az előadót, mert már nem igazán kedvelem azt a rappert, és felújították, és nem csak kávéházként, hanem étteremként is működik. Láthatjátok, hogy a mai menü erdei gombaleves tarhonyás hússal 2690 forintért, egyébként az nagyon korrekt ár ahhoz képest, hogy 2 fogás kapsz. Bemész a plázába, ott egy kínai kaját nem eszel meg ennyiből, és akkor itt szépen végig sétálunk. Itt vagyunk a Deák Ferenc utca, illetve a Görgei Artúr útnak a sarkánál. Jól tudom, ez a Deák Ferenc utca, de javítson ki valaki, hogyha tévedek. Régebben itt volt a villamos megálló, most már a 220-as autóbusz használja, és hát megszüntették, amikor felújították a Görgei Artúr utat, hiszen összevonták a Korvin utcával, a Deák Ferenc utcát, és így jött létre a Kisernő utcai megálló, amit majd megmutatok nektek. Pontosan nem tudok beállni a helyszínre, hiszen Google autós fényképet szereztem, hogy ne legyen az, hogy bárkinek megsértem itt a jogdíját, de tisztán látszik ez a erkély, ez a zöld, ez még mindig ugyanaz. Az épületet már átvakolták, de valahol itt volt a megálló, amiről be is vágok nektek most egy fényképet. Ha látjátok, akkor így nézett ki egykor. Igazából közben beúszik egy Tátra, egy 12-es, tehát igazából nem volt peron, hanem a úttestre léptél le, ugye végig a Görgei Artúr út ilyen kockaköves volt, és kint volt egy tábla az autósoknak, hogyha megállt a villamos, akkor nekik tilos volt kielőzni, hiszen baleset veszélyes volt, hiszen az úttestre történt a leszállása, hogy az előbb is említettem. Most jelenleg használják még ezt a megállót csak a 220-as autóbusz, mivel ő lefordul itt a Kisernő utcánál. És akkor itt vagyunk a Kisernő utcai megállónál, amit láthatjátok. Régebben ez nem létezett, ez a Görgei Artúr út felújításával kapcsolatban jött létre, egy sokkal értelmesebb helyen, hiszen közelebb van itt a panelházakhoz, valamint ugye itt létesült egy Lidl is, amiről szintén találtam egy régi fotót, és hát ugye itt csak a villamos vágányokon tudnak haladni az autósok. Egyébként akkoriban még nem volt ilyen nagy forgalom, autós forgalom, ez az utóbbi években jellemző, illetve hát ugye biztonságos gyalogos átkelőhelyek is létesültek, ami egykor nem nagyon volt jellemző itt a Görgei Artúr úton. Volt egy itt a Deák Ferenc utcán, azt hiszem, és a legközelebb jött az Újpesti Rendelőintézetnél volt, tehát nem volt olyan egyszerű dolga a gyalogosnak átmenni az úttest egyik oldalról a másikra, viszont ahogy említettem, nem volt ekkora autós forgalom, így sokszor ez nem jelentett kihívást. Úgyhogy így költözött be ide a megálló. Szerintem sokkal értelmesebb, mint hogy megáll 2 helyen, mint ahogy annó tette, hiszen nagyon közel voltak a megállóhelyek, így viszont a villamosnak van ideje a menetidő csökkentésre, illetve a gyorsításra. Láthatjátok, hogy nem csak villamos, hanem busz megálló is, de hogy milyen busz áll meg, ja, éjszakai busz, akkor azért van kint.
Itt van a Lidl velünk szembe, ez régebben nem létezett, mindjárt beállok abba a pozícióba, és innen is hoztam nektek egy fényképet. Na, itt is állunk abban a pozícióban, ahonnan fényképeztem. Régebben ugye itt a Lidl helyett ilyen raktárépületek voltak, valamint valami autós iskola. Látjátok is a fényképeken. Nem volt nagy forgalom, itt mondom, ilyen gyárnegyed volt ez a Görgei Artúr út, a kezem fele, és hál' Istennek sikerült egy sokkal értelmesebb Lidl-t kialakítani, így nem csak a Spár van, mert ugye itt van az Obi udvar, mindig így neveztük újpestiek, hogy Obi udvar. Ugye maga az Obi áruház volt itt, és a Jysk sem létezett, az is a Obinak a második, úgymond nagyobb raktárépületébe költözött be. De a Spár már megvolt, akkor még azt hiszem Kaiser néven futott. Ugye ezek a parkolók sem léteztek itt, úgyhogy sokkal értelmesebb parkolási lehetőséget kialakítottak, amit ugye nem volt így végig térkövezve, hanem ilyen töredezett aszfalt volt már, illetve ez a növénysor is nagyon gyönyörű. Itt volt nagyjából a Korvin utca megálló, pont az Obi udvarnak a bejáratánál. Egyébként nem vagyunk túl messze a Kisernő utcától, alig 100 méterre. Körülbelül kellemes 2 perces séta, sőt még annyi sincs, és ugye ezért lett összevonva a Deák Ferenc utcával, most már nem áll meg a villamos. És itt volt valamikor az egykori, szintén Korvin utcai megálló, igen, a visszafele irány Újpest központ felé, és ugye a helyét szintén parkolók vették most már át. Emlékszem, hogy régebben, aki itt a Umszkiba járt, többségben itt szálltak fel ebben a megállóban, és itt található Görgei Artúrnak a szobra is. Egyébként sokan nem tudjátok, én is jártam az Umszkiba pár évet, itt kezdtem meg a középiskolai tanulmányaimat, úgyhogy elektrotechnikára jártam elsősorban. Aztán az életben rájöttem, hogy nem nekem való a fizika, meg a hasonló elektrotechnikai tanulmányok, és inkább az érettségire akartam rágyúrni, ezért mentem át vendéglátós iskolába innen. Egyébként tele van fiúval, tehát 32 fős osztályt úgy kell elképzelni, hogy minimum 30 fiú, úgyhogy nem volt egyszerű, és nagyon sok, hogy mondjam, ilyen iskolán belüli balhé volt, ezért ez az iskola nem arról volt híres, hogy itt mennyire kedvelték egymást a diákok, hanem próbáltak egymással kicseszni, meg szórakozni, verekedni, nagyon sok verekedés volt, és hát nyilván nem egyszerű egy ilyen osztályba beilleszkedni az embernek, ezért jók a vegyes osztályok. Itt is volt egy ilyen bódésor az iskola előtt, ez ugye elbontásra került, itt kisebb boltok, illetve ilyen kifőzdék voltak. És közben jön a kaffocska, a 49-es. Ugye most már többségben itt a 14-es vonalon ilyenek járnak, pedig egykor ez a klasszik Tátráknak volt az otthona, a 14-es vonal, aztán jöttek a K-tátrák, és most már a kaffok vették át többségben a helyet. És itt vagyunk a Újpesti Rendelőintézet nevű megállónál. Ugye azért volt szerencsés ez a felújítás, hiszen így a villamosok is sokkal gyorsabban tudnak haladni, régebben Gyök 2-vel mentek a kockakövek miatt, hiszen baleset veszélyes volt, így most már ezen a betonból kiöntött paneleken egyébként nincs akkora probléma, így gyorsabban tudnak menni, és hát innen is hoztam egy fényképet, ahogy látjátok, be is vágom. Igazából ez a megálló ugyanott van, annyi, hogy felújították, és most már nem az utcára, és az úttestre történik a leszállás. Jön közben ott a háttérben egy 14-es, ami meg is állt. És egyébként, ahogy hallottátok is az előző snitben, amikor érkezett a kaff, hogy üvöltöttek, na azok az Umszkiból jöttek ki. Tehát én nem akarom bántani az iskolát, meg a hírnevét megsérteni, de az a baj, hogy nagyon könnyen be lehet oda jutni, hogy mondjam, más szóval gyűjtőiskola. Tehát a szellemileg alulmaradottak is sajnos könnyen bekerülhetnek egy elektrotechnika szakra, és kitanulhatják. Hát én nem tudom, én egy ilyen szellemileg leépült emberre azért nem bíznám a lakásomnak a bekábelezését, vagy szimplán csak direkt csinálják a balhét,
Ezt én már nem tudom elhinni, de egyébként sajnos ezzel az iskolával mindig csak a probléma volt, és mondom, még volt olyan eset is, hogy a tanárt is agyon akarták verni, úgyhogy meg rengeteg baleset köthető ide az Umszkihoz, tehát annyi gyereket szekáltak, emlékszem gyerekkoromból, hogy valamelyik öngyilkosságot is elkövetett, mert szanaszét csesztette 26 fiú, és a vonat alá ugrott inkább Rákospalota Újpest vasútállomásnál. Hát azért, amikor ilyen dolgok történnek, azért el kéne gondolkodni, hogy ez az iskola mennyire van jó hatással egy-egy emberre. Úgyhogy megvan a véleményem itt az Umszkiról, és hát azért a tanárok sem voltak egy szentek. Tehát amikor egy tanár beleáll a diákba szintén, tudom, hogy minden iskolában előfordul ilyen, de azért itt hatványozottan előfordultak az ilyen esetek, vagy a tanár, vagy egy másik diáktársat kötött beléd. Úgyhogy én úgy döntöttem, hogy én nem tudok ilyen körülmények között tanulni, és a reál tantárgyak sem álltak hozzám közel, tehát a fizika sem, az inkább úgy döntöttem, átmegyek vendéglátásra. És érdekes módon ott letettem az érettségit, pedig ugyanazok a követelmények, csak az ember jobban tud figyelni, hogyha egy normális környezetbe kerül, mint hogyha egy ilyen iskolába kell neki tanulnia, ahol konkrétan nem haradnak a tantervvel, mert állandóan valakit fegyelmezni kell, meg igazgatót behívni az órára. Úgyhogy igen, hál' Istennek már nem ide járok. És jön a Tátra nagy sebességgel, 50-nel, és már harmadjára látom, úgyhogy nagyon sokat fordul, a 42-57-es, ez egy úgymond vezetés segítő technikával van ellátva, ugye látjátok a kamerát a végén, ugye ezt már mióta tesztelik, és már korábban bemutattam videóban is, hogy van egy szenzor az elején, és érzékeli, hogyha valamilyen tárgy, autó, gyalogos, bicikli, bármi a közelébe kerül, és jelez egyből a vezetőnek, ha ő nem reagál, akkor befékez önmagától a villamos. És ugye itt vagyunk a szülőotthonnál, ez régebben is szülőotthon volt, és innen is van fényképem, amit bevágok nektek. Igazából a pozíció itt se változott, csak a perront építették ide ki, és láttátok, hogy az előbb nagyon szépen megállt az autós mögötte. Ugye itt ilyen Dembszky pogácsákat is kihelyeztek, hogy ne előzgessék ki a villamost. Hát ez nagyon sok helyen hiányzik, hát a Bécsi úton rengeteg a kielőzés. Olyan sűrű járnak a villanyosok, hogy most ment el a 12-es, és már itt van a fenekébe a 14-es. Ugye ez mindig is egy forgalmas vonal volt, ugye főleg a 14-es hétköznap 3 kocsival, hétvégén pedig mindig 2 kocsival közlekedett. És megyünk fel, mert ott is lesz egy érdekesség. Az érdekesség pedig nem más, mint egy szintén eltűnt, megszűnt megállóhely. Gyerekkoromban emlékszem, hogy volt itt egy villamos megálló szülőotthon előtt. Hát igazából az eltűnése annyira nem hiányzik senkinek, hiszen nagyon közel van, nézzétek meg, ott van az ív, és ott már Rákospalota Újpest vasútállomás, és alig jöttünk 2 percet a szülőotthontól, de kevesen tudják, hogy itt is volt egy megálló, itt a Görgei Artúr út 92-nél, nem tudom ez hányas szám. Igen, pont itt volt egy megálló tábla, későbbiek folyamán már csak buszmegálló üzemelt itt, és az is eltűnt idővel. Innen is van egy fényképem, azért megpróbálok beállni abba a pozícióba. Az, hogy hívták a megállót, arra sem emlékszem, szerintem Vécsei Károly út, mert az van itt. És gyerekkoromban emlékszem, hogy tényleg megállt itt a villamos, majd aztán valamikor a 2010-es évek elején valahogy így megszüntették, nem volt semmi értelme ennek, úgyhogy hát ennyit erről. Egyébként próbáltam rákeresni az interneten, se régi fotót nem találtam, se megálló helynevet, úgyhogy érdekes, hogy ez így nyomtalanul eltűnt, és csak nagyon kevesen tudnak róla, akik annó itt éltek Újpesten. És pont jön egy Tátra 12-es vonalon, kanyarodik be. Itt megvárjuk
és láthattok velünk szembe egy gyönyörű épületet, egyébként ezt renoválták. Egykor is volt itt épület, csak az nem így nézett ki, hanem egy ilyen sarokház volt, és egy gyönyörű palota épült ide. Egy 96-os busz, és érdekes, hogy régebben, ha jól emlékszem, gyerekkoromból 96-oson nem ezek a vadonatúj MAN Lion City-k jártak, hanem még Alfa Lokálok, amiről találtam is egy fotót, pont a szülő otthonnál. Valamint ugye itt Rákospalota Újpest vastállomás nem változott semmit, ugyanúgy néz ki, mint egykor, úgyhogy ennyi. Természetesen még beszélhetnék a 14-es villamosról, és hát úgy gondoljátok erre a videóra, amit most csináltam, mint egy Utas Szabivel extra. Ugye nagyon sokan kedveltétek azt a sorozatot, viszont annak már teljes mértékben vége van, és bemutattam mindent, amit lehetséges, viszont ezt a szegmenst ki akartam mindenképp emelni, és akartam erről egy külön videót, hogy alakult át. Én örülök, hiszen sokkal jobb, gyorsabbak a villamosok, sokkal szebbek a megállóhelyek környezetei, és összességében elégedett vagyok. Kérdés az, hogy a jövőben a 14-es villamosra mennyire lesz szükség, és hogy mikor érjük el azt a pontot, hogy itt legyen a végállomás Rákospalota Újpestnél, ugyanis a tervek szerint ugye a 3-as metró közlekedne tovább a Megyeri útig, és a 14-es jelenlegi viaduktját, ami az atlétikai stadionnál van, azt a 3-as metrónak építették ki, csak ugye mivel látták, hogy az nem valósult meg, emiatt adták át a 14-es villamosnak, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy mi lesz a jövőben. Szerintem marad a 14-es villamos az idők végezetéig, vagy legalábbis egy 30-40 évig biztosan nem fog az M3-as metró meghosszabbodni, bár a felújításnál ígérték, hogy megteszik a szükséges lépéseket, de hát látjátok, semmi nem történt. Viszont mivel nagyon hosszú lett a videó, és én még szeretnék Újpestről azért még videózni, és ugye ígértem, hogy a végén a 121-es autóbuszt is bemutatom, ezt majd a következő videóban láthatjátok, valamint megmutatom még Rákospalota Újpest vasútállomást is, érdemes lesz akkor is velem tartani. Most tele vagyok ötletekkel. Ha tetszett a videó, akkor mindenképpen nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk legközelebb is, ugyaninnen. Addig is, sziasztok!